Folytassuk akkor a gombatermesztést itthon az étkezőnkben. A Growshroom az első termésre garanciát vállal, és ha 14 napon belül nem indul meg a gombák fejlődése, akkor új készletet küldenek, de itt erre nem volt szükség, mert én már másnap reggel láttam, hogy nem lesz így semmi baj. A családunk kedvenc programjává vált a gombák permetezése, szóval nálunk szerintem az előírásnál kicsit többet is kapott vízből, de ez abszolút nem volt gond, mindenki folyamatosan nézegette, hogy na, hogy áll épp a doboz, hogy alakulnak a gombáink. Pénteken indítottuk útjára a gombatermesztést, és szerda volt a szüret, szóval nagyon-nagyon gyorsan kifejlődtek. Kisgyerekkel még nagyobb élmény egyébként ezt nézegetni, és a kisfiam már alig várta, hogy szüretelhessük őket. Egy készlet akár 3-4 alkalommal is tud teremni, de ez az első termés engem nagyon meglepett. Olyan illatos és zamatos, olyan friss és roppanós, egészségesek ezek a gombák, hogy ez hihetetlen, hogy ezt valóban mi termesztettük itthon. Kisgyerekkel szerintem még nagyobb élmény, és itt valóban megtapasztalhatjuk azt, hogy nő, mint a gomba. Na de ha viccet félretéve, érdemes megnézni, hogy az első termésből milyen bőségesen tudtam szüretelni, szóval nincs más hátra, mint hogy valami isteni finomat készítsek ebből a zamatos gombából.